Újabban a levegő segítségével rabolják ki az autókat, és ez nem holmilékből kapott információ. A tolvajok kreativitásának úgy látszik, nincs határa. Hozzá sem kell nyúlniuk a kiszemelt kocsihoz, az kinyílik magától. Annyit elárulok, hogy azok féltsék az autójukat, akiknek ilyen távirányítós kulcsuk van. Nos igen, így is el lehet kötni egy autót. Nem kell feltörni, csak megtalálni hozzá a kulcsot. Azt a nyitóeszközt, ami nem csak egy fémdarabka, hanem rádiójel is lehet. Revicki István autóját néhány napja észrevétlenül kirabolták az utcán. A tolvajok, talán furcsán hangzik, a levegőből lopták el az autó nyitásához szükséges kulcsot. De ezt inkább mesélje el Revicki úr. Leparkoltam egy utcában, és amikor kiszálltam az autóból, automatikusan nyomtam volna a riasztómnak a gombját, amivel be is zárom az ajtót, és nem működött. Nem működött, azt gondoltam, hogy kimerült az elem. Majd 2-3 próbálkozás után mégiscsak be tudtam zárni, és mentem tovább a dolgomra. Egy pár óra múlva visszamentem az autómhoz, és azt tapasztaltam, hogy ez a kis pöcög, ez fönt van. Tehát magyarul nyitva van az autó. Először arra gondoltam, hogy mégsem zártam be. Hát mondom, biztos mégiscsak rossz az elem, beültem az autóba és mentem tovább a dolgomra. Nem sokkal később pedig észrevette, hogy a csomagtartóból szinte mindent elloptak. Hegyi Zoltán biztonságtechnikus állítja, egyre többször nyitják ki a tolvajok úgy az autókat, hogy a távirányítós kulcsjelét lemásolják. Nagy a valószínűsége annak, hogy az ő autójában egy nem ugrókódos távirányítós riasztó lehetett. Ezt egy egyszerű kis rádió vevőkészülékkel rögzítik ezt a kódot, lejátsszák újra az autónak, ő pedig engedelmeskedik és kinyitja az ajtókat. Milyen messze kell lenni a tolvajoknak, hogy venni tudják az ő jelét? Hát egy 20 méter elég. Ez a hatótávolság elhat 20 méterig. Hogyan lehet ez ellen védekezni? Hát az ugrókódos távirányítós riasztók, ezek nagy védelmet nyújtanak, 2 gombosak, van egy záró, van egy nyitó gomb rajta, és nincs 2 egyforma kód, minden kód változik egy algoritmus szerint, elég nagy biztonságot ad. Modern szerkezetek ide vagy oda azért nem árt résen lenni, néha pedig gyanakodni. Figyeljünk arra, hogy ha nem tudjuk az autónkat egyből bezárni, hanem meg kell nyomni legalább 2-3-szor a távirányítót, ne nyomjuk meg többet, mert valószínű zavarják ennek az adását, pontosan azért, hogy fel tudják venni ezt a sok egymás után következő kódsorozatot, amiből aztán visszafejtik ezeknek a kódját. Autó feltörésre tehát sok módszer van. A klasszikus, a célszerszámmal végrehajtott, és egy egészen durva megoldás. Ha a tolvajok már bent vannak a kocsiban, akkor érdemes megnehezíteni a dolgukat. Tulajdonképpen az a lényeg, hogy egy autóban minél több egymástól független biztonsági berendezés kerüljön beszerelésre, minél jobban megnehezítjük egy tolvaj dolgát, annál több időt kell eltölteni azzal, hogy az autónkat elvigye, esetleg ellopja. Hegyi Zoltán semmit sem bíz a véletlenre. A saját autójában 4 különböző biztonsági berendezést épített be. Megmutatja azt nekünk, hogy az ön autója mitől biztonságos? Nem, ezt nem mutatom meg. Mindamellett, hogy ez a készülék a lelke, ez van elrejtve az autóba. Ez mit tud egyébként? Mitől olyan különleges? Nem különleges, ez egy rejtett kapcsoló tulajdonképpen, de nem kapcsoló alapú. És ennél többet nem is lehet róla tudni? Hát nem szeretnék. Nem szeretném kiadni azokat az ügyfeleimet, akik megkapták ezt a készüléket, meg hát a saját autómat is féltem. A szakértő állítja, a távirányítós kulcsok jelének lemásolásától főleg a zsúfolt parkolókban kell félni. Ott ugyanis nehéz kiszúrni a naphosszat a kocsiban egy laptoppal az ölükben gubbasztó tolvajokat. A biztonságtechnikusnak az a tanácsa, hogy a nagyforgalmú parkolókban a távirányító helyett inkább a kulcsot használják.